valami új, tehát ne egyben darálni a szöveget. Jó. Amíg nem beszéltek vele. Made this decision. És csak egy király uralkodik majd országban. De nem az, ahol mi élünk, hanem Isten felkent francia királya. Na ugye, na annak a világnak még eltermettség, a szakértelem, a hivatali hűség és a bátorság érvényesülésének kora megvan. Fel a fejjel, fel a derékkal, csak egyenesen egymás szemébe. Ne kényelmesen elterpeszkedtetek, mocskos! Szorultok össze, mert másoknak is kell a hely. Már hogy elterpeszkedtük volna, hogy hárman együtt vagyok. Én írom a Az! Szállj róla! Lópa! Van bátorságod itt álmához mérni rond magad? Azt hiszem, hogy ennek is lesz akkora sikere, én ha folyékony. Új, maguk még megeszik a rákcsálókat. Azt hiszem, is nagy sikere lesz pazar kiállítás, káprázatos ruhás, véres lásztori. Csak egy kérdés. Mi vagyok én a galambban? Hát ehhez semmi között. Az életemet elvehetem, de a művészetembe nem engedek beleszólni. Hát valaki feküdt az ágyban.